Üdv mindenkinek, sziasztok! Hello, szia! Hello János! Üdv neked is! Üdv néked, Artúr király! Itt vagy? Itt vagyunk egy újabb asztrás adással. Elhoztuk azt, amire Csabi a legutóbbi asztrás adásban utalt, hogy van 1.2-es turbós benzinmotorral megáldott változat is, ugye az új 2022-es Astrából. Én akkor elmondtam, hogy kicsit kevésnek tartom a benzinmotor választékot, de majd Jani ezt is elmondja, hogy ez miért van így. Viszont itt van egy igazi, eredeti rendőrautó, méghozzá az egyik utolsó darab, és azzal fogunk kezdeni. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Nem sokban különbözik ez a rendőrautó a múlt héten tesztelt F-Astrától, hiszen ugye az sem egy full széria volt, hanem egy nyomozói autó, de azért mégis vannak minimális változtatások, vagy minimálisan ez a fehér... A kabát. A kabát, ami bent van hátul. Azért nyilván, aki nem nézte a múltkori adást, ismételjük meg, hogy pontosan mit kell tudnunk arról, hogy rendőrautó gyártás is volt Szentgotthárdon. Hát ez, hogy szerintem ez egy nagyon nagy dolog volt, és ugye ez az igazi rendőrautó, mert a másik az nyomozói autó volt, ugye ott elvileg ilyen kiszedheted a kis villogódat és felrakhatod, ezekben meg ugye fixen volt a fényhíd, tényleg ezekben szerintem az a nagyon nagy dolog, hogy ezek így gyártódtak, ugye 100 módosítással, ezt a múltkor már elmondtuk. Szerintem ugye ez annyival tud többet most, hogy jobb rajta a gumi. Körülbelül. De ugyanúgy 1.675 lóerő, és hát nem tudom, hogy az a fényhíd, azért ezek a régi fényhídak még nehezek ezek voltak. Nehezek. Meg ezek nem olyan légenelása van, mint amit mi használunk. Úgyhogy a 78-hoz majd tudjuk nézni, hogy 78-al tudunk-e átmenni. Mennyit számított a régen elsítényezőben? Igen, de hát lehet, hogy annyival meg jobb a gumi rajta. Igen, meg ugye ennek volt teljes motorfelújítása, azt mondta. Igen, ebbe csak az első futómű nem esett még át teljes revízión, minden más azért, és egyébként látszik is rajta, meg a műbörülés még, ami nem biztos, hogy jó, mert például azon lehet csúszkálni, tehát hogy ez így érdekes lesz. De tényleg szerintem nagyon nagy dolog. Egyrészt, hogy ezek annó elkészülhetek, meg az, hogy a mai napig vannak ilyenek, és ezeket így megőrizték. Úgyhogy azt hiszem Baranya megyei? Baranya megyei volt, igen. Tehát, és nem Csabihoz fordulok, hanem kiutalok, mert megkérdeztünk egy olyan mérnököt, akit a Magyar Opel Tulajdonosok Szövetsége ide hozott nekünk Szentgotthárdról, és aki részt vett ennek az autónak a gyártásában és a kifejlesztésében. Hallgassuk meg, ő mit mond az autóról. Itt van velem Pap Károly, aki részt vett ezeknek az autóknak a fejlesztésében és a gyártásában is, és most is Szentgotthárdról jött ide hozzánk először, és nagyon szépen köszönjük, hogy meglátogatott, és egy villámgyors összegzést szeretnék arról kapni, hogy miben volt annó más, amikor rendőrautó jött le a szalagról, mint amikor normál F-Astra. Hát nagyon nagy volt a különbség. Először is egy csomó olyan alkatrész volt, ami tulajdonképpen széria alkatrész volt az Opelnél, de az általunk a kereskedelemnek gyártott Opelekben nem fordult elő. Ez tulajdonképpen egy csomag volt, amit Bedroad Package-nek, rossz utas előkészítésnek neveztek. Ezt mi addig szériában nem gyártottuk, tehát eleve a futómű alkatrészek voltak, kerekek, amik teljesen mások voltak, felfüggesztési elemek, sebességváltó. És természetesen ezen kívül voltak a különleges felkészítésű alkatrészek, amik kizárólag a rendőrautóknak készültek, azoknak a tervezésében és a prototípus előkészítésben aktívan részt vettünk. Spéci kábelkötegek a különböző berendezésekhez, rádióhoz, fényhídhoz, szirénához és így tovább. Ezeknek a rögzítési pontjainak a kidolgozásában tulajdonképpen mi készítettük el. Első prototípus volt egy Astra Karaván, amiből egy sorozat készült, egy rövid sorozat, és később azoknak a hibáiból tanulva már a nagy szériát, mikor ezt a 900 valamennyi autót csináltuk, akkor ezeket a tapasztalatokat felhasználtuk, és eleve úgy építettük meg
az autókat. A karosszéria maga is meg volt több ponton erősítve a széria karosszériához képest, és ez kifejezetten az első 24 Astra Caravan rendőrautónak a tapasztalatából szűrtük le a következtetéseket, hogy a karosszériát is meg kell erősíteni. Jól gondolom egyébként, hogy úgy jöttek, hogy egy rendőrautó, pár utcai és megint egy rendőrautó, tehát a szalagot nem kellett nagyon módosítani. A szalagot, tulajdonképpen a szalagot nem módosítottuk. Egy néhány különleges alkatrésztárolót kellett beiktatni a sor mellé, ahol a nem széria alkatrészek lettek beszerelve, és elég sok minden a végszereldébe és a végszerelde után az úgynevezett PASOV-nak nevezték azt a gyáregységet, ahol a végső előkészítés, tesztelés, beállítások folytak. Nagyon sok alkatrészt ott építettünk rá az autóra. Megkülönböztetett figyelem volt akkor a munkások között, vagy az alkalmazottak között, amikor rendőrautót csináltak, vagy valami különlegeset, hiszen például a mi Astra kupás autóink is tudjuk, hogy a szalagról jöttek, vagy csak ugyanúgy próbált mindenki odafigyelni a munkájára, mint hogyha egy normál autó jönne le? Hát a megkülönböztetett az nagyon jó, de a megkülönböztetett jelzés az minden egyes autónak számított. Tehát nagyon szigorú minőségbiztosítási eljárásoknak tettünk eleget, és nem kellett külön felkészíteni az embereket a minőségi szempontokból, mert az adott volt és idézőjelben a vérünkben volt. Ami különleges volt természetesen az, hogy nem megszokott alkatrészeket építettünk be. Ha meglát egy ilyen autót az utcán, megdobban a szíve? Meg, és nagyon nagy örömömre megtaláltak ezek a fiúk, akik a rendőrautókat rendbeszedték, és nagyon sokat beszélgettünk, nagyon sok dokumentációt néztünk meg együtt, és próbáltam az emlékeimből is valamennyit felhasználni, hogy lehetőleg minél pontosabban megfeleljenek az eredeti változatnak. Na, skacok, akkor most, hogy már mindent tudunk, játsszuk le, és aztán hajtsátok meg lehetőség szerint, ha valaki bátor beszélhet is a hangosba közben, de minimum villogtassatok. János? Mehető. Jó utat. Sose ültem ilyenbe, szerencsére eddig. Igen. De várjál, én meg oda üljek, ahova szoktam, tudod? Jani, a hátsó ülésre pattanj be. Szar. Én ültem ilyenbe hátul, akkor még gyerek voltam. Azért a sapka is megvan. Az meg. Nagyon VB. Figyelj, a villogó is hogy elkezdett ott forogni. Távirányítóval tudják kezelni a villogót, hallod? Hoppá! Valamit szirénázzál, vagy ezért, hát ha megáll a forgalom az autópályán. Milyen a műbőr? Nagyon jó. De egyébként szép állapotú. Már most jó meleg, ez nyáron 30 fokba kellemes lehetett. Egy ilyen 12 órás szolgálatot itt. Te ez a tuning már, hogy lehúzod az ablakot? Nem, már most melege van az ülésben, és azért. Kézifék? Felnőttek új legója. Igen. Felnőttek matchboxa. Nem melegítette agyon. Nem. Fú, azért nem nézhetett jó ki, amikor így jött mögötted, nem? Én nem emlékszem, hogy üldöztek-e. Nekem jött mögöttem. Biztos volt olyan, amikor engem csak így megállítottak. Tehát volt, én nagyon jobban voltam a debreceni rendőrökkel. Hát ezt sajnos tudjuk, ezt a történetet, igen. Talán már ezt meséltem. És pont ezért ugye én annól, ami volt a rendőrségnek ilyen új, még a motort is mutatták, hogy nyugodtan üljek fel rá, de sose tudtam motorozni, úgyhogy nem, de hogy ezekbe ültem, nem vezettem őket, de ültem. Sőt, nem ilyennel, de egy Vectrával volt, hogy felvezettek többször is. Az is milyen, hogy Vectra, az se volt gyakori egyébként. Igen, azt akkor, hogy külön, ugye ilyeneket kaptak sokat, és külön kaptak egyetlen egy Németország. Az egyenesben ráírott nyomkodja azért. Igen.
De az villogva gyorsabbnak tűnik, nem? Pont ezt akartam mondani, esküszöm gyorsabbnak tűnik, mint a múlt heti. Igen. Rendesen. Mert villog, és az viszi előre. Igen. Maga az élmény olyan, hogy úristen. Nem is gyűri annyira maga. Nem, bizony, meg nem csikorog, igen. 80 lett a 75-ből, úgyhogy jóval gyorsabb. 78-ból. 78-ból? 78-ból, bocsánat. 2 km/h Az is szokott. De lassabbnak kéne lennie, de gyorsabb. Igen. Olyan ez, mint régen a benzinkutaknál kapható Sparco matrica, az is nagyon sokat gyorsított a kocsikon. Hányan főtették az ablakra? Na, szirénáz. Tesztautó megszólal. Tesztautó szirénázott helyett, igen. Nem. Figyelj, aki ott hátul a kerítés mellett okosban megy, az nem fél ilyenkor? Jön a villogós. Jön szembe a villogós. Igen. Ő komolyan veszi a feladatot. Igen. Ráhajítja. Tök jó. Nekem ez nagyon tetszett. Sokkal jobban nézett. Tényleg az, hogy milyen jó állapotban vannak ezek az autók. Igen. És ennek is rendben van a futóműve, mert hogy egy csikorgást nem hallottál. És első kör 56,109. Na, gyorsabb is. Idő 1 perc 45,749. Konkrétan 6 tizeddel gyorsabb, mint a nyomozói autó. Az nyilván valószínűleg a gumi. Hát meg a felújított motor. Meg a felújított motor, igen. Azért itt a 75 lóerőnél minden lóerős számít. Igen. Tök menő. Ilyen picit olyan déjà vu érzés, hogy ott is áll egy rendőr, itt is, mint hogyha valami rohadt nagy bajt csináltunk volna, nem? Igen. Anyád! Tudod, milyen hangos? Igen. És ő ebbe érik ki magát. Igen. Meg bennem is. Hát meg valószínűleg a Gyuszt is nagyon örül neki. Torzítás hegyek. Na, hasított a rendőr Verda? Az van, hogy már kívülről is látszott, hogy az, hogy villogsz, az sokat gyorsít. A látmányon biztos, és aztán az időeredmény is ezt mutatja, mert hogy 6 tizeddel gyorsabb, mint a múlt heti. Hoppá. Ez valószínűleg köszönhető a guminak, nem? Igen, bár hozzáteszem, hogy a hátulja annyira mozgott az első körben, hogy valahol rendesen ellen kellett kormányozni, mert úgy beúszott a kanyarba, de tök Ez vicces jó. volt egyébként, nagyon mókás volt, én jól éreztem magam. Érezhető a motorfelújításnak a hatása, vagy a múlt heti az pont ugyanígy ment? A hangja is más egy picit valahogy ennek. Széles olyan, is. Hogy mondod? Szélesi motorsportos. Ugye? Igen, ez inkább a GB-s felé tendál. Ez valahol a zengő és a GB között van. Értelek. János, menjél! Mi addig itt... Én megyek egy zengős. Mi addig elemezzük itt az időeredményt. Régmúltunkat itt közben kiröhögjük. Szóval, hogy nagyon-nagyon-nagyon sokkal. Tehát én azt gondolom, hogy ha ugyanolyan autóról beszélgetünk, ráadásul nagyobb súly meg légellenállás. Hát de bekapcsoltam a lámpát, azért azt Mondom, tol az viszi. És kérlek szépen, 2 köröm pedig, mindjárt mondom neked az időt, 2 körön 45-ös ideje van. Ott van. Azt jelenti, igen, hogy 1,5 másodperccel gyorsabb 2 körön. Tehát igazándiból igen, 7/10 kör, vagy 6/10 és ugyanazt megkapja 2 Valószínűleg azért a körön. gumi az, amiben van jelentős különbség, ezen Contiban, azon meg azt hiszem Száva volt. Azon Száva volt, igen. Azokban van egy kis különbség. Ugye dimenzióban hasonlóak, talán ugyanaz, nem is tudom. De ez egy picit jobban tapad, ennyi. Ha azt elmondom, hogy a méltán nagyra becsült Kuga, ami önvezető volt, mert nem tudtátok vezetni, annál 3 tizeddel gyorsabb például. Igen. Jó, hát azt ilyen szempontból szörnyű volt, hogy belefékezgetett, mikor meglátott egy akármit.
Napjainkban rendkívül üdítő élmény, egy autó azt csinálja, amit te kérsz tőle. Igen, és nem akar beledumálni. Nem, az elektronika nem gondolkodik, nem szabályozza szét magát. Na majd 8 perc múlva. Majd nem ugyanezt fogod mondani. Igen. Ugyanaz kilométerre. 80. És 78 volt azt 78 volt a másik, ez 80. De neked is 80, tehát ugyanúgy tartjátok a tempót, viszont 2 kilométerre gyorsabb. Na, látod? Azért mégis más. Mondom más. én, ez figyelj. Benne van a tuti. A cheese. Ez egy kicsit erősebbnek érződik talán, meg a gumi A is. motorfelújítás. Persze. Azt biztos számít. Ugye hiába van 200 000 az autóban, tényleg a motorja, meg a váltója is annyira szépen finoman kapcsolódik, és hibátlanul működik, hogy azért ez 200 van benne? 200 000. Hát annyit mutat a kilométer órát, a fene tudja. Lehet, hogy 1,2 millió. Nem csikorog. Tehát de hogy ennyire nem használódik el egy autó, ez azért tényleg egy komoly ér. Jó, azért gondolom nagyon sok munka van a felújításában. Persze, ez biztos. Tehát nyilván nem így vették. Első kör 56,988. Te nyertél. 1 perc 46,934. A második kör az már nem olyan rossz, mert 1,2 lett 2 körön, és 8 volt az elsőn, igen. Hát igen. de én bekapcsolt lámpával mentem. Mondtam, hogy az tol rajta. Nem. Mondtam, hogy az tol. Gyenge, ez nem rendőrnek való, ez ilyen Most már hova kapcsolod be? Már késő? Persze. Nem. Ő rablónak jó, nem pandúrnak. Pedig jól állnak. Most már hiába kapcsolod, a menet közben kellett volna. Várjál, vedd föl a sapkát. Nem én kapcsolom. Ja, nem? Ja, egy távirányítóról. Vedd már majd fel a sapkát egy pillanatra, csak hadd röhögjünk. Ja, a kabát az oda befeküdt a hátsó ülés elé. Tányérsapkát vedd föl szolgálatiba. És támaszkodjál oda, hogy legyen egy ilyen jó profilképed. Akkor beülhetek át? Ott ne ragadj! Nem, mert elvisznek, aztán nekünk meg még forgatni kéne egész nap. Nézzek Jani bátyánkat, figyeld. De ez kicsi rám. Nem baj. Nem baj, így pont jól áll. Nem baj. Így. Profilkép gyanús. Pityke. Meg. És az a baj, mondjuk neki, és fölveszi. Tehát ez a kínos. Gyere János. Én büszke vagyok ezekre az autókra. Én is. Az autókra én is, abszolút. Kaptál egy 8,10-et az első körön, és 1,2 lett a 2 körön a különbség, viszont a tempótok ugyanúgy 80-80, tehát azzal nem volt baj. Milyen volt az élmény? Tök jó, és tényleg más a hangja, meg egy picit ugye? másképp is megy, de ugyanúgy ezzel a gumival is megvan az, hogy egy kicsit tudod mozgatni a hátulját, úgyhogy szerintem ez egy tök jó futómű hangolás, amit kapott a rendőrség annó. Meg nem tudom, hogy ott a rendőröknek az pont kellette, hogy mozogjon a hátulja. Hát szerintem, aki jól tudott vezetni, annak azért... Hát Klárkadántér egyet vissza, meghúz, és rá a hídra, hát te kellett az. És kész. Én ismertem olyan rendőröket abból a korszakból, akik nagyon jól tudtak vezetni. Biztos szerintem. volt sok, persze. Igen, nem tehát azért. hogy nekik azért szerintem ez hasznos, hogy nem egy ortolós valami, hanem... És tényleg az, hogy ezzel mindenhol be tudsz menni, tehát nem annyira kemény, hogy szétrázzon egy földúton, mert gondolom ott is azért kellett szolgáltat teljesíteni. De mégis lehet vele gyorsan kanyarogni. Az meg egy külön gratulálok hozzá, hogy ezt ilyen állapotban megmenték az utókornak, tehát hogy gyakorlatilag tényleg nincs benne egy recsenés, vagy semmi. Épp mondtam, hogy a váltó is, minden is olyan... se nem nyikorog, tehát a futóműállítás is minden csecsen. Patent az egész autó, gyakorlatilag olyan, mintha most jött volna le a gyárból. És hogy ez egy gyönyörű korszak szerintem. Most független attól, hogy rendőrautó vagy nem rendőrautó, azért ez az F-Astra azért sok minden jelképez a magyaroknak szerintem. Nekünk is a gyerekkorunkat. Igen. Egy kis szünet, és már is visszatérünk az 1.2-es turbós vadunatúj Astrával. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól.
És akkor vissza is tértünk, és végre eljött Csabi időszaka, hiszen te ezzel a kocsival jöttél ki. Végre! Azért ne sérteges. GT3 helyett hoztunk neked egy nagyon erős Egy nagyon GS Line-t, 1.2-es turbós benzinmotor, ezzel az autót te jöttél ki, és a múlt héten azt mondtad, hogy nem rossz, nem rossz. Azt mondtam, hogy a futóműve tetszett. Igen. Csak hogy szigorúan a tényeknél maradjunk. Tehát azért ez a 3 henger ez továbbra se jött még át. Hozzátéve, ha egyszer eléred az utazósebességet, akkor nagyon kellemes, és egy meglepően csöndes az autó. Nekem az például tökre tetszett benne. Hát autópályára termett. Igen. Hát ja, mondjuk ahhoz egy motor is kéne bele, de mindegy. Szóval, hogy tényleg eléred az utazósebességet, és akkor nagyon kellemesen halkan siklik, és a pillanatnyi fogyasztásmérő is abszolút baráti értékeket mutat. Úgyhogy ilyen szempontból nagyon tetszett. Nyilvánvalóan szívem szerint egy kellemes 4 hengeres motorra azért jobban kipróbálná az ember, de per pillanat az nem elérhető. Viszont a súlya cserébe nagyon szimpatikus, mert 1300 vége fele, most felszereltség függvénye, hogy éppen melyik. Ugye ez az 1.2-es 3 hengeres turbó, abból 2 teljesítményszint van, a 110 meg a 130 lóerő, és párosítható a 6 fokozatú kézi, vagy a 8 fokozatú automatával. És ez ugye 6 fokozatú kézi, tehát ez is segít nektek elméletileg. Ez a kézi, elméletileg igen. János, kérdeztem már sokszor, de azért még egyszer meséld el a nézőknek, hogy ha van 1.6-os turbós motor, akkor az miért nem elérhető, az miért csak a hibriddel van? Hát ez csak az én logikám, valószínűleg a flotta átlag miatt, tehát hogy ugye az most, ha beleraknának, akkor még feljebb vinni ugye a széndioxid kibocsátási átlagát magának az Astrának. Majd ha lesz elektromos, szerintem ugye az lefele húz, akkor lehet, hogy lesz erősebb is, meg ugye először mostanában majdnem minden márka azt csinálja, hogy először csak pár motorral kihozza, és utána még ha látják, hogy mire van igény, akkor még mennek bele ezek a plusz dolgok. Valóban az 1.6 turbo annyira kézenfekvő, hogy rakják bele, csak ugye azt plug-in hibridnek hívják, tehát az lesz a legegyszerűbb választékban bővülés. Ugye én azt szeretném, hogy OPC is legyen, de az már annak a korszaknak vége van. Vagy GSI, vagy valami. GSI tud már csak lenni, igen. De szerintem azért ennél egy erősebb motor lesz bele. Ugye manapság csak azt tudod eldönteni, hogy mondjuk ha 130 lovast akarsz, akkor a dízel vagy a benzin, mert ugye van még hozzá egy 5-ös dízel 130 lóval, valószínűleg az autópályazni az még jobb. Igen. Tehát, hogy viszont ugye ez meg a kevésbé utált modell, vagy hogy mondjam, igen, ugye kevésbé utált üzemanyag. Üzemanyag, igen. Tehát, hogy... Jó, hát most itt divatokról kezdünk el beszélgetni, tehát jó, csak hogy... nem racionális érvekről. Igen. Alapvetően szerintem ez egy jó motor, ugye ezt évmotorja győztes többször is, meg ugye lehet, hogy van Szentgotthárdi kötődés, mert ugye ezt a fajta motort gyártják most Szentgotthárdon, csak nem tudjuk, hogy konkrétan ebben az autóban az van. Igen, mert ugye ezt a motort sok helyen gyártják. Nem csak Szentgotthárdon, úgyhogy lehet, hogy ez egy Szentgotthárdi motor most, ami benne van. Én kíváncsi vagyok, mert azért tényleg ez a sportos vezethetőség a plug-inben is talán egy kicsit érződött, de azért az nagyon nehéz volt, és most derül ki, hogy mit tud maga az autó. Pont erre lettem volna kíváncsi, hogy tippeljétek meg, hogy egyébként oké, hogy 50 lóerővel hivatalosan kevesebben fogtok menni, de kéziváltóval és egy 300 kilóval könnyebb autóval, hogy felveheti a versenyt a plug-innel? Szerintem igen. Nem sokkal, de szerintem meg kicsit én is ezt gondolom. Az a különleges helyzetünk van, egyáltalán nem örömteli, de különleges, hogy ugyanolyan gumi van mind a kettőn. Ez nem fog különbséget okozni. Tehát legalább ez különbséget nem okoz, de én is azt gondolnám, vagy abban reménykedem, hogy a 300 kiló az kompenzálja az 50 lóerő hiányát. Játszátok le és nézzük. Na. János? Megyek én. Azt hiszem, te egy melegítőkör volt talán, vagy nem melegítettetek? Hát gurultam egyet, de inkább ne. Most nem, mert hogy nem menjen tönkre a gumi. Na vagy... például a 300 kg mínusz az elmelegedés szempontjából. Talán jó, igen. Egyébként még egy, hogy a plug-in hibridnek viszont kisebb az üzemanyagtartálya is. Tehát ezt is mindenki vegye figyelembe, aki plug-in hibrid vásárlásán töri a fejét, hogy 10 literrel kisebb az üzemanyagtartály, tehát csak benzinnel kevesebbet tud elmenni. Igen. Egyébként nagyjából ilyen 400-420 kilométeres hatótávolsága van, amikor teletankolod, annyit ír ki. Hát mondjuk 42 literes a tankja, úgyhogy... Hát barátkozósan számol. Nem akarja túl gondolni. Hát pont azt mondom, hogy negatívan barátkozósan. Igen. Mert hogy viszont ennek 52 literes, tehát ilyen szempontból azért az jelentős, mert a 10 liter nem tűnik soknak, de ha úgy nézzük, hogy 25%-kal nagyobb, az már úgy soknak tűnik.
Mondjuk ez nem csak Opel jellemző, ez általában jellemző a plug-in hibrid autókra napjainkban, hogy Hát mert nyilván azzal spórolnak, mert elég súlyt kell cipelni az akkumulátorokkal. súlyt is, helyet is, mindent is, Igen. persze, tehát hogy próbálják ezeket kicsit csökkenteni. Emlékszem még, hogy mennyi volt az átmeneti sebesség? 95, ugye? Ha jól emlékszem, igen. Valami olyasmi, Igen, majd de egyforma. Azt is majd tudjuk nézni, mindig egyforma eddig még. Igen. És a target idő az 52-163 lesz majd. Vélhetően a kipörgésgátló ebbe is hasonló rendszerrel Gondolom, működik visszakapcsol. sajnos, úgyhogy az nem tesz különbséget. A kanyarsebességekben, hogyha a súly Igen. érződő különbséget jelent, az segíthet rajtatok sokat. Egyébként az is nagyon érdekes, hogy beülsz az F-Astrába, ami akkor tájt egy nagyon kellemes méretű autó volt, és most átülsz ebbe, ami a kategória átlagát hozza véleményem szerint térkínálatba, és pont 90. 90. Szerintem 90 volt akkor is. Igen? Én több emlékszem, de igen? meglátjuk. Lehet, hogy 95. Na mindegy. Szóval, hogy azért van különbség. Akkorákat Térkínálatban, nőttek. akkorákat nőttek az autók, igen. Hogyne. Igen. Ez- Úgyhogy jó, nyilván a 30 év az 30 év, tehát rettenetesen sokat változott minden. Pont azt hallgattuk meg annól a bemutatóján egyébként, hogy nem volt még szabad az utazás, nem volt mobiltelefon, nem volt internet, még annyi minden nem volt akkor. Ez mennyire durva. Hát igen, azért ez a F-Astra egy ilyen analóg autó, ha úgy Igen. tetszik. Igen. Mondjuk azt nem tudom, hogy az rosszabb világ volt-e. Az nehéz eldönteni, nem biztos? Ugye erre így most nehéz válaszolni. Igen. Igen, nem biztos. Hol vagyunk? És az 50. Első kör 52,278. Hó, Összidő egy tized. 1 perc Egy tized. 38,584. Nagyon ugyanott vagyunk. És 1 perc 38 egész. Viszont két körön Két meg már körön két már tizeddel jobb. gyorsabb. Ami azt jelenti, hogy ugye valószínűleg az átmenésnél a súly az nagyon sokat számít, hogy átlép benteni a sikánon. Talán. És nem annyival lassabb. Igen. Meglátjuk. Egy gyors első-hátsó kerékcsere. Egy jó átforgatás? Igen. De az, hogy egyből leállítja, Igen. Ezt nem is értem. Tehát nem vette észre, hogy pályán van. János, 1 tized hátránya van a pluginhoz képest egy körön, viszont 2 tizeddel gyorsabb már 2 körön. hát itt a... Gyorsabban tudsz átmenni. Igen, meg azért volt pár hiba, fontos tapasztalatok. Fordulatszámmérő, itt bal oldalt van egy Igen, csík, egy és csík. felfele, semmit nem látsz belőle, és ugye ha hangra mész, akkor idő után meg így bele torpan, és úgy veszi el, hogy nem leszabályoz, hanem így, és utána még megy egy picit, majd újra. Tehát egy, van benne egy ilyen furcsaság. A másik, hogy ugye ezt már a teszt közben rájöttem, hogy van benne rajta automatika, mert ha üresen felpörgetett, 3004-nél megállítja a fordulatszámot. Úgyhogy én meg gondoltam, akkor lelépek róla, és jó lesz. Kicsit lassabban kell elépni, akkor rajtól gondolom jó, mert nekem beletorpant. Aha. Tehát egy picit csúsztatni, ugye rajta az nem lett egy ideális, de vicces, így lepadlózod, és így mindegy rajta automatika így megtartja. Érezni 300 kilót? Milyen menet közben? Sokkal másabb, igen. Mondjuk főleg így, hogy én most elsőre mentem, tehát hogy nem kente a gumit az elején, még a hátul is úszkált egy picit, de főleg a második kör elején átmenni ezen a gyors részen teljesen más érzet. Úgyhogy tök jó, hát tényleg ez, hogy inkább hamarabb váltogass el, mert különben ha bele torpan, akkor ilyen nagyon furcsa érzés, meg itt ugye nem tolt bele a kanyarba, tehát itt az volt, mint ami neked, hogy hozzálépek a fékre, és akkor pedig kikapcsoltam minden létező rásegítés, még a táblákat se ismerje fel, de így is ilyen darabos egy kicsit a mozgása. Csabi, nézzük meg, hogy hát ha tudsz még valamit faragni belőle. Szerintem ebből lehet, mert ebben volt bőven. Ez a megtorpanások azért nem jöttek jól. Peugeot 208 GTI-vel szinte ezredre azonos. Azért az nem. Azért az nem olyan rossz idő, ugye? Téli gumival. Téli gumival. Igen. Meg ha már vicceskedni akarok, akkor a turbo nélküli Yamaha van még itt ezredekre. Toledo 1.4 TSI. Az bóckodás. Igen. 508-as Peugeot hibrid, annál 1 tizeddel gyorsabb.
Szerintem a futóműve jó. Abszolút, szerintem ez egy nagyon jó idő. Alapvetően jó is vezetni, csak tényleg ez a, hogy mondjam, hogy eltalált, hogy mennyit forog a kocsi, és úgy van, hogy megy egy ilyen csík legszélen, és hogy alul meg kiírja a számmal is, de ugye az ember így nem nézeget lefelé, hogy balra le a csík, az próbáltam hangra eltalálni, de hát kétszer elrontottam. De egyébként jól nézett ki menet közben. Jó autó lett, szerintem kifejezetten jó, és tényleg az a, hogy mondjam, ez a németes, kicsit feszesebb rugózás, az úgy benne van. Hát szerintem jól is néz ki. Egy komolyabb motor. És akkor ide is jó, amúgy az utcára meg szerintem így, ahogy van jó. Ugye nekem amire már várok, az májustól jön a kombi, és abból az 1.5-ös dízel kombi, ami a flottásoknak szerintem Engem is az érdekel automata váltóval, arra fog bejelentkezni. Jobb lett a rajtja talán. Szerintem ő neki kapart, nekem beletorpant. Egyébként szerintem úgy megyünk ki a jó időket, hogy a pálya alapvetően egy kicsit poros. Igen? Hát mondjuk még eléggé szezon elején vagyunk. Igen. Ahhoz képest szerintem ezek az idők még jobbnak számítanak. Igen. Mikor a hőmérséklete most már annyira baj nincs, mert 15 fokok van. Ki csinált? Néha belevillog a lámpa, tudod, a vészvillogó. Igen. Az sok modern autónál vészvillogásnak érzi a ti általatok gerjesztett féktávot. ...90-nel mentél át egyébként a mérési ponton. Egyre elég egyformák vagytok, igen. Mind a 4 autóval eddig ma egyformán sikerült. Ott lett egy kicsit csak, ahol most jár a második körbe. Nem tudtál befordítani a második balosba? Egy kicsit balra lecsúsztam a jobbos. Nagyon nagy lentetet sikerült megtartani, és utána ugye egy hirtelen fenn kéne maradni jobbra, de az nem sikerült. Kicsit ortolósabban jön. Igen. Már lassabban tud fordulni, mint te. Időmérés. Első kör 53,013. Ugyanúgy. Összidő 1 perc 40,189. És mind a 2 körben, igen. Hát ez gyakorlatilag ugyanaz meg is. Ugyanaz, csak fordítva, igen. Tehát ha a másodikra megy, az már a téli gumi nem a... Igen. Elsőre szerintem az első körön még tök jól működik, a másodikon már elkezd elmelegedni, és utána... De szerintem az jó, hogy 50 lóerővel, kevesebbel szinte ugyanazt. Hát ez... Úgy, hogy abban több hiba volt. Ez tökéletes. Igen. Megfordult a statisztika ugyanúgy, aki másodiknak ment, az valószínűleg a romlógumi teljesítménynek köszönhetően 8 volt az első körön, és ilyen 1,6 másodperc lett ugye. Másodikon pedig a kilométer az ugyanannyi volt neked is, 90 az átmeneti helyen. És jó volt a rajtod, milyen volt a menet? Teljesen oké volt szerintem, tehát körülbelül ez ennyi. Nem tudsz mit csinálni vele, nem tapad már úgy, bármit csinálsz a gumival. Nekem jobban tetszik így ezzel a súllyal az autó, ez persze nem újdonság. Az elektronikája sajnos ugyanolyan, hogy mondjam, nem idevaló, mint amilyen a plug-in hibridé volt, tehát mivel ugyanúgy viselkedik a kettő, ezért ez tudatos, tehát nem véletlenszerű. Nyilvánvalóan nem erre van hangolva, és sajnos nem is kikapcsolható, de a futómű hangolása szerintem sokkal többet engedne az autónak, tehát az elektronika jobban fogja, mint amit az autó tudna
úgyhogy az a szűk keresztmetszet Így per is, amiket pillanat. mondott nekem Bézé, míg te oda voltál, azért az, hogy a 208 Igen. GTI-vel szinte az Nem, idő, tök jó téli idő. gumival. Nem, alapvetően teljesen jó az idő. Ebből le kéne venni egy 2-est, és akkor valami Hát igen, egészen... másfél-kettőt, és akkor meg nagyon, de hát ilyen 508 hibrid, meg biturbo dízel Astra K, tehát ilyeneket meg tud verni, úgyhogy ezt érik. Abszolút, és ahhoz képest, hogy azért nem lóerőháború, Nem, tehát igen. ugye azért arról szó nincsen, tehát alapvetően viszont a futóműben benne van a potenciál. Nagyon jó merev a karosszériája, az érződik, és tényleg olyan szépen megy át mindenen, csak nem hagyja rendesen kigyorsítani még ezzel a kis teljesítménnyel se. Nyilván egy jobb gumival, vagy hát hogy mondjam, nyári vagy idevaló gumival meg még kellemesebb lenne, mert elve jobban át tudunk menni a kanyarokon. Tehát alapvetően tök jó az idő, csak az autó még többet tudna. Ezek voltunk a hétre, az új 2022-es Astrával. Tartsatok velünk a jövő héten, és addig keresetek bennünket Facebook, YouTube, Insta, töltsétek le a Laptiming applikációt, ott vannak az eredmények, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.